Üdvözlök mindenkit! Sziasztok! Mai nap ismét folytatom a Nobody Wants to Die, ugye senki se akar meghalni című nyomozós játékot. Ugye ezt az új billentyűzet után próbáltam ki, hogy ezzel fogunk tovább nyomozni, ezzel a játékkal, hogy megnézzük. Egy ügyet oldottunk eddig elvileg meg, ha minden igaz. Na, nézzük, Nobody Wants to Die. Már indítom is. Közben megnézem, hogy megy ki az élőadás. Hát ez meg mi ez? Valami X-szer volt. Nem tudom, összeomlott játék. Kezdetén. Na. Készíti elő a árnyékokat. Na mindegy, hogy ilyen idő visszapörgetős, meg mindenféle cuccunk van. Úgyhogy rámegyünk a folytatásra. I bet my not-so-great body on a great hand, and damn was I right. Instead of dead, I was ahead for once, and ready to break the case of the century. Ugye mondja, hogy fogadni mert volna, hogy valami halott testek vannak a dologba. Ez a kártyával meglátjuk, hogy mit lehet csinálni. Na. Nem lehet driftelni, de hát a levegőben hogy lehet driftelni? Na, vegyünk fel mindent. Nézzük körbe, hát ha van valami. Hoppá. Ezt nem láttuk. A legmakacsabb, legtehetségesebb szemétládának, akit valaha ismertem. Mindegy, 2231-ben kaptuk. 7. hó 6-án. Hol van? Fucking rich. Even the dead can take someone off a case. Azt mondja, érzem a lelletét a nyakamon. Nem tudom elfejteni ezt a pillanatot. Kell harapjuk. Teljesítsd a tervet. Oh, for fuck's sake. Check Szia, engine again. Pitypang, szia! Just had it in the shop last week. Pillanat. Ja, visszérok. Most mi van? Miért nem megy ide? Na, ó, jó. Jövünk vissza. Mi újság veled? Most nem hallod a billentyűzet csattogását szerintem. Lehet hallani? Mert nagyon van most. Nem lehet találni. Na jó, van az a lényeg, akkor megérte szétszedni, kicserélni. Pisztolyunk,
valami stukker, ezzel lehet lőni. Ide nem lőttünk le. Senkit még. All this risk for a fucking piece of plastic. Egy műanyagért kockáztattunk, mondja. Szerintem csak egy műanyag. Mint egy bankkártya, vagy nem tudom. Just you and me. Vigyunk Suppose I could egyet. have borrowed something from Icarus. Oh well. Too late now. Bizonyíték. Vigyünk egyet. Na. Megszimatoltuk. Ez az. Yep. Tastes just like it smells. Olyan az íze. The Icarus disaster has shaken the city. Now new facts have come to light, which we'll bring you live in just a moment, in an exclusive special report. I wonder how Sarah is dealing with it. Hívjuk Sarát. Hello? Hi, Sarah. You listening to the radio? Hallottad a rádiót, vagy hallgattad a rádiót? Kérdezzük tőle. Are you drinking again? Relax. I'm on Iszol autopilot. megint. You or the car? Na, megint iszunk. Did you Egyre hear? volt szó. Icarus is already in the news. No shit, Sherlock. Icarus They've been megint trumpeting it all hírekben over the van, media mondja. for an hour. Wait till they find out politicians have tried to lower the age of free body subscriptions again. People are gonna lose it. Legyen az, hogy talán az emberek végre felállnak. Az a leghosszabb Maybe we'll válasz. finally get around to doing something about it. Hopefully. I mean, I know we can't get involved, but someone needs to tell them enough is enough. Do you know that I barely saved up for my first subscription? All the money was spent on living. If I had to pay a year earlier, I probably wouldn't be here. Hogyha évekkel ezelőtt kifizette volna, akkor mondta, mondom a testét, akkor nem lenne. Mondjuk neki azt, hogy sajnáljuk. I'm sorry. I didn't know. Thousands of people in the same boat every year. Not everyone makes it, and these fucks want to take away what little chance Na, they have. hova megyünk? Hello. How can they? Sajnáljuk, ez legyen. Hát, a harmadik válasz lehetőség az, hogy semmelyek. A második az, hogy mindenkinek megvan a saját motivációja. Az első meg az, hogy sajnáljuk, hogy a politikára beszéltünk. Hát legyen a kettes, hogy mindenkinek megvan a saját motivációja. Everyone has their own motive. Maybe the budget's collapsing or something. Pile of shit, not a budget. People's lives depend on these decisions. They're what decides if you end up in the freezer or not. Cool off. You're young. Oh, fuck off with that bullshit. I really can't understand it. I mean, they knew about the consequences. How can they just make decisions like that between drinks? Like human lives mean nothing? Are there any moral boundaries left? Csak nem ugrunk le, hello. Az egyes fogjuk megnyomni, mert a másik az azt jelenti, hogy elég sokáig jöttünk, hogy nem keresztezzünk. Boundaries still exist. We may not cross them, but some people are just evil and don't try to understand them. Why? Because they're bastards, and only other bastards can understand them. Okay, hang on, Mr. Pessimism. Did you just admit there are good people in the world, and they include us?
ugye, hogy meg Mr. Pessimizmus azt mondja, hogy nem csak jó emberek vannak a világon, és beleszámítok mi is. Let's hope so. Otherwise we're in deep shit. Okay, that sounds more like you. I was starting to worry. You know, I didn't think it was possible, but looks like we're on the same page. James, can I ask you something personal? Na, valami személyeset akar kérdezni tőlünk. Persze, kérdezzi. Go ahead. Do you believe in life after death? Hiszel a halál utáni életbe. I thought I was the drunk one here. Én vagyok itt az iszákos. People used to ask stuff like that all the time. Because the average lifespan was less than 100 years. And now, can we believe in anything beyond this? Okay. Wait a sec. Na, az első az, hogy hiszünk a technológiában. A második az, hogy hiszünk egy alternatív életben, ahogy én tettem Rachel. Hívjuk Rachelnek, amikor szarám. Hát nem tudom. Legyen a kettes. Sure I do. Rachel believes it too. Rachel is hitt ebben, ugye? Sajnálja, hogy ezt felhozta, ugye, mondja csaj. The bank or death? Oh shit. Válasszuk a bankot. Mert a halállal szerintem Lauri karakterű. Bank. There's always a chance the NYPD will unfreeze me. Then they'll put me in Mindig debt. van esély, Make hogy me pay a it back. rendőrség ugye Damn it. fagyasszon. Bloody hell. James? James, what's going on? Mi történik ott? Vegyük be a gyógyszert. Bevettük a gyógyszert. És fogadjunk rá, iszunk, vagy valami. The charms of an E-class shell. Got it from a junkie. Still having synchro issues? Kérdezi, hogy van-e ilyen szinkronizációs problémánk. Van egy egész Yes. lista. A whole list of shitty side effects. Those Ilyen damn mellékhatások sugars. You know what's vannak, funny? ugye? I get the worst shakes in the toilet. Well, that might be where the last guy liked to shoot up. Part of that may be conditioning. Memory imprinted on the shell. When the body gets certain signals, it's trained to react, expecting the drugs. Okay, got it. You were the one who took notes at school. Do you take care of regular synchro tests? Are you taking ambrosia? Suliba, csajnál. Vettünk be ambróziát. Persze, vettünk. Yeah. I'm an exemplary citizen. It's important that you do it. Thanks for caring. Köszönjük, törődsz velünk, mondja. Ez a negyedik testünk, amit irányítunk. Azt mondja, az első más kérdés. Az első az az, hogy mi a legfurcsább szinkronizálási hiba, amit hallottál. The weirdest synchro issues you've heard of. I only know cases from police files, and they're not very amusing. I heard about a guy whose senses swapped rendőrségi places. aktákból. Extreme synesthesia. He heard colors, tasted sounds, and reacted to smells like he could physically touch them. I know what synesthesia is. He was doing fine until he died in a garbage truck accident one morning. Did it hit him? No, beszél, ugye, standing hogy next to it. érzés Well, as for your issues, hangokat, how did meg the lehet last fogni Nicorite olyan transfer go? tárgyakat, amiket Well, did it go smoothly, or did you feel something along the way? nem kell a
Az igazat, az egyes. Apparently, we're unaware during the transfer, but damn, I remember the burning and itching all Emlékszik over my body. az I égetésre, was going crazy. a Seth viszketésre. and my partner said something was weighing him down. He also knew a guy who felt like he was falling off of a cliff every time he changed bodies. It's probably nothing unusual. Don't worry about that. Attention! Vehicle in a drift prohibited zone. Hands up! What are you holding? Mondjuk, hogy vitamint tartunk a kezünkben. This? Vitamins, officer. I advise you to cooperate. What's your name? De kérdezi mondjuk egy rendes állampolgár Look, vagyunk. I'm just an ordinary citizen who doesn't want any trouble. And Nem what are akarunk you semmi. doing here at this hour? De mit csinálunk itt? Néhány. Resting after I fucked up half the city with a train. 2 weeks ago? Maybe you heard about it. I have his data. Ez az adat mondja. James Kara, badge number 984. He's Department of Mortality, but not active in the system. Holy shit. It really is that psycho from the train. One last time. Mi What vagyunk az were a... you doing here in the middle of the night? Legyen a... Can't you hármas, see? kettes. Össze-visszanyom a gombot. Because I have a rotten job. Shit. James, there's a bolo from the car from Icarus. Hey, check that out. How'd your vehicle get those marks? Icarus dropped suit over half the neighborhood when it burned. Got my car, too. No point talking about it. Car runs fine, it's just filthy. Shit! Bolo for a 99 Bluebird! Hands in the air! Don't move! Na, Tow the car right azt mondom, now! kezeket a levegőben, nem mozdulj. Scan the fucker. Hey! Do not move! Hands where we can see them! Lássuk a The evidence kezeket from mondja. Icarus. Fuck! They're gonna take us both in! Mind a ketten benne lehetnek, mondja. Guys, come on. Can't we just talk? One cop to another. Let me explain. I'm Egy sure we can rendben, recall it. hogy beszéljünk, mint You zsaru. stupid cunt! Will you just shut the fuck up? You're making it worse! We're placing you under arrest. You have the right to remain silent. Anything you say can and will be Mondja, used hogy against you in jogunkban a court of law. hallgatni, Attention all nearby bármilyen units. Burglary mondunk in progress. felhasználtól előtt. Order of 11 and 58. Or 117. Repeat. All nearby units. Staff. Repeat. Burglary in Úgy progress. látszik, hogy hívást kaptak közben. 117. Ah, fuck this guy, let's go! Valami rablásról. Úgy néz ki, elengednek. Almost got us. Did it work? I know. Did they take the bait? Wait. Did you call in a fake burglary? Uh-huh. A csaj csinálta egy bejelentés. Mondjuk azt, hogy nem rossz, köszi. I'm impressed. Na, Thanks for ők saving my működve. ass. Köszi, hogy megmentetted a One thing though, háncsokat. cunt? Seriously? I panicked! Bepánikolt, azt mondja. Na, azért csak iszunk. Hát nem hiszem el, nem kellett volna az üveghez nyúlni. És itt fogunk maradni. Jó. Okay, James. I'm no expert, but the Yeah, universe seems to be that's telling you to go home. I believe in Az science. I egyetem, believe it's 2 a.m. and I'm getting sick of you. Hát vagy azt mondjuk neki, hogy sajnáljuk, és nem néztük az óránkat, vagy azt, hogy beszéljünk a nyomozásról. Melyik legyen rá?
Hát ez ilyen hülye hangzik, hogy ilyen kicsit ironikus, hogy nem néztük az óránk. Ebben a szinkon az első. Wait. We still have to talk about the investigation. There are a few things that bother me. Well, keep it short. Fogjuk rövidre. Tudjuk, hogy Green nem lett öngyilkos. Green wasn't the suicidal type. Nem öngyilkos típus volt. If you look at the pieces of the puzzle carefully, there's something about everyone that doesn't fit, right? Exactly. I think I know what it is. It's paranoia. You know the saying, the sleep of reason produces monsters? Put down the vodka and rest. It'll pass. Tudjuk lemutkát és hát ez a két lehetőség, az első az az, hogy démonok vannak bennem, ebben a hangnemben, legyen az, hogy démonok vannak bennem. Then take those demons home and put És them vidd to haza bed. akkor a Over and out. démonok. Na, elküldtünk a törvényt. Mi van? Eldobta a repülő? Eldobta a repülőt. Na, hol vagyunk? Hello. Tengerpart. Ó, ez valami komoly. Na, ezt támadjuk, gondolom én. Na, most mi irányítunk? Akkor mi irányítunk? Oké. Vagy az emlékeink közül valami. De nehezen mozog a vízbe, a lábát nem lehet látni. Hagyjad már! Rachel! Mi nem tudunk úszni, vagy valami. Valami lepő. Ezt állom. Nem tudunk jönni a partra. És akárhogy küzdünk. Lerám minket. Nem tudom. Rachel! Aha, lerám minket. Ez a... gondolom a többi test. Waking Sarah up for a drunken call was as healthy as my usual cigarette dinner. But I needed this conversation. Mondja, hogy szüksége volt erre a beszélgetésre Sarával, There's a ugye? nice contrast with all these conversations that leave me hungover even when I don't drink. Mondja, hogy hát van ok arra, hogy miért ne igyon. I shouldn't be driving like this. Nem vezethetünk így. Ó, van lepodcastjuk, királyság. Nagyon jó. Tökéletes, de hazajöttünk. Seems like the whole city's turning to dust, and I still feel the festive atmosphere. We gather around the fire, sing songs, argue about politics. Thanks to this charade, you lie to yourself for another year that your life matters. Shit. I have to go home. Haza kell menjünk. De azért jó lepodcastjuk, akkor teraszt. Menjünk haza. Az ablak van már ott jól esik. Not good.
James, Kara, I recommend immediate decontamination. The level of contamination of the shell is alarmingly above all norms. Tudom. I know. The synchronization test will take place soon. Please do not Hamarosan leave the lesz a apartment for the teszt. next 24 hours. 24 órán keresztül ne hagyjuk el a lakásunkat, ugye? Na, Where are the fucking most kellene a gyógyszer, de nem tudom. Ez így kihívás lesz. Fekszünk csak így. Persze a mesterséges intelligencia nem segít, mint a házon belül. Don't you already know who the murderer is? Na, most megtudtuk ki a gyilkos. Hey, doesn't the hero die at the end? A hős nem hal meg a végén. De csak próbál legyen az, vagy elutasít. Yes. But he's trying. And when will you cuff me? You want me to cuff you? Don't you want to? Na és most azt kérdezi, hogy mikor If I don't get up from úgymond this couch, kötőcsök, grab hogy my bilincseljük drugs, oda. I'll Ugye ezt die. kérdeztük a játék elején tőle. Drugs should be in the kitchen. No. Or the restroom. Maybe Konyhában upstairs. vannak. Itt voltak a gyógyszerek, akkor úgy mondom. Foglalt? Hát hogy lehet foglalt? Hello. Na mindegy, várunk 20 másodpercet, azonban nem múlik. Nem értem, hogy lehet foglalt, hogyha mi lakunk itt csak. Vagy ez ilyen közös zuhany, hogy így elfordul, mert majd nem tudom, hogy ne csináljuk. Rendetlenséget mondja. You look terrible lately. Try to smile a little, just a little bit. Na most mi van velünk? Hello. Valahol itt voltak gyógyszerek. Damn, empty. I Üres. think I had another one next to the bed, and one in the kitchen. Azt is nézzük meg. Ez There's is nothing in üres. this one either. I won't get rid of this hologram unless you take me there. Copy that. I really would love to. Akkor fönt lesz az emeleten. Kell a gyógyszer, mert már ilyen, nem tudom, mindent is látunk. Hagyjad már, persze átölel minket a csaj. Ezt a hirtelen életemet. Full képzelgés. Ez. Ja, és most. Shocking! Outrageous! No wonder people are pissed. I'm pissed! The law makes us slaves of the system without giving us the slightest chance. Police tell us to stay at home. Good luck with that. The city is on fire! Attention! The sync test is ready. Immediately approach the Hestia module. Na most meg tesztelni kell magunkat. Érdekes, milyen furcsa.
I had to sell this car. And the car was El great, kell, but adjam it ezt started az to fall autót, apart. mondja. And it wasn't safe either. Volt biztonságos. Nézzük meg ezeket is. A sound mind and a sound body. I've forgotten what that's like. Elfelejtettem, milyen volt az ő teste. I bet every one of those guys has a new body by now. Probably wouldn't Hát, recognize talán each other on the ezek street. közül, az emberek közül kapom az új testemet. When I started the service, the guys didn't believe she was my wife. Nem Even when I brought higgyék this el, hogy photo, they said it was photo amikor montage. szolgáltat kezdtem, hogy a feleségem, mint a kollégák. Hát jó van. Na. Pacákat kell nézni. Ilyen tintapacákat. Logged. James, Kara, welcome back. Na, I'm starting the synchro test. Please take a elkezdi deep a, breath and imagine a safe a space. szinkronizást. Feel the Jós ground under your feet. tesztet, ugye érezzük a Excellent. a Very literally, but lábunkat. perfect. Please select a seat. Válasszunk helyet, jobb vagy bal. Legyen ez kényelmesebbnek tűnik. Our own death is a difficult experience that we naturally repress from consciousness. In order to enable smooth functioning in the new body, we need to remember the last moments of our lives and together face the trauma of the last death. Yes, I know. Befejeztük helyett a mondatot, sajnáljuk. before we get to the point, please recall the first death. It was just an injury. I just changed my body. Mondja, My hogy shell went to the Hall of Fame. megsérült, és Pretty ugye good there. Please start calibration process. csinálni. Hát nyomtam egy jobb klikket. Kérek segítséget, hát miért nem mondja, hogy mit kell csinálni? Az. Okay. Calibration successful. Na, egy Thank különböző you. Let's go to the nézőpontba kell nézni. It's time to confront them. Proceed to the next stage. Na, nem mondtunk következő szintre. Memóriáról. The key to synchronization is the ability to put the past into perspective. Please try to do this.
are at the peak of your abilities and career. Have you thought about buying a Synchro Plus program? Thanks. I can't afford it. No worries. Common tests work just as well. Please, continue. Hát most folytatni kell. Ahogy. Ja, hogy lehet fel kéne menni a lépcsőre. Aha. Ezek voltunk mi? Ugye. A new body, a new chapter in life? I had no choice. I didn't synchronize with the new shell like I did with my original. Positive rate threshold is 80%. Maybe for you. In sports, a fraction of every percent counts. Mondja, a sportban minden százalék számít. Found a new purpose in life. Találtunk egy új fejezetet az életünkbe. Igen, az íróasztalon. Finding yourself in a new reality is a huge challenge. Turns out I have a knack for this job. Do you miss your job? You don't even realize. Elvesztettük a Let's munkát? move on to the last death event. Nézzük meg az utolsó halálunkat. Ott hatunk meg. It seems that the complexity of the trauma will not allow us to continue. I can handle it. Synchronization is a process, not an act. Try to isolate minor events using all your senses, or stop and extend the recovery period. No. I'll remember. I'll get it from my memory. Some shine, grease, burn, and... Excellent. Seriously? Ragadós és... Kihaltunk meg egy fegyvertől. I had a chance to hit, but my gun jammed. Even though I cleaned it the day before. Who did you want to hit? All I remember is we were on a mission. Me and Seth. Powerful explosion. I think it derailed the train. My ears were ringing and... Fuck! I don't remember. What about Seth and the one you were chasing? Can you focus on them? I'll try. Megpróbálunk koncentrálni hogy kit üldöztünk.
most fog összeállni. Halál. Sok test. I had to get him. Dispense justice. Bastard kept eluding me. Na, eljutott a másik irányba. Ahogy csak vissza. Arra jobbra. Szerintem a csajnak a halálát zárjuk el. Azért nem tudjuk, nem emlékszem, úgy van. Na, valami. Akkor se kérjünk segítséget. Lehet, hogy itt fel kell. Aha. I knew he got hit hard. But this... James, do you blame yourself for what happened to him? Magadat hibáztatod, ami vele történt? He knew the risks. Tudta a kockázatot. Én voltam a társa. Megbízott bennem. Unstable simulation. We'd better stop for today. All right? Now? When do I get a chance to pass the damn test? I won't let this go. I can't. I'll finish it. And I'll be back where I belong. Attention. Dynamic element detected. Dinamikus elem megjelent, mondja. Menjünk arra, vagy nem csinálj. James, it's dangerous. It could be projection, not recollection. De nem tudunk semmit csinálni, csak arra tudom menni. Megyünk. What projections? This is my fucking window. Ez az én ablakom. 2317. Mi történt itt? Gyilkos lett a felesége. Akkor nem is a csávó. We recommend staying home. Your mental state is very strained and you need time to recuperate. How long until I'm back to work? Mennyi idő? 9 to 12 months. 9-12 hónap múlva. Az igen, kikapcsoltuk rendesen. Sarah, I fucked up. I don't know how to say this, but I think I'm admitting guilt.
What happened? Is everything all right? What have you done? I can't do anything. I've no chance to go back. James. No. I'll finish the case. I won't leave it like this, but I won't drag you down with me. I'm sorry for earlier. I'll cover all traces. I can't drag everyone down all the time. Nem rántatok le magammal. Mindenkit. Wow, that's very kind of you. Megérdemlem. Excuse me? You're such a drama queen sometimes. What did you think? I'd leave it like that? I'll leave you with it? I have a few leads to discuss. Really? You think you're the only person in this town who wants to know what's going on? Let's get busy then. Te vagy az egyetlen, aki tudni akarja, mi folyik ebbe a városba. Na. Mi lesz? Elemezzük itt a dolgokat. Where do we start? Since the Zeppelin crashing into the building right after Green's death is more than just a lucky break. Lucky? For us. Definitely not for them. You know exactly what I mean. Let's start with the connection between the Green case and the Icarus shooting. Na, azt mondja, mit tett a Green ügyben, vagy mit tett valaki a Green ügyben, hogy az Icarus ilyen átlagos lett. Az azonos... Mert a... Mi az? That tell you something? Shit. Too many copper phase conductors with polyvinyl insulation. Jó. What? I really don't know. Próbáljuk így, hogy... A főnök egy megbízható ember és specialistát keresett diszkrét Chief's munkára. errand boy. I wonder how big his stable was. Se jó, nyom. Akkor fiatalabb testet akartak szerezni. Motherfuckers. I still can't believe it. At least their plans will take a while longer. Akkor John Park, egy politikai, a Green barátja volt. És jó nyom. A toxikológia Icarusból analizálták. A vért nem tudta Szara azonosítani. Nagyon hasonló, amit találtak a másik testnél. Talán ez. Well, I wouldn't say that, but Na, ez jó nyom, ezen a nyomon elindulunk. Na. És akkor itt azt kell kideríteni, hogy a vérnyoma mi más csatlakozik még ide a vérhez. Azt mondja, nézzük.
A politikai vezetők féltek valakitől. Nem lehetett sokáig ezt a tervet őrizgetni. Egy baráti kérést intézett Kovalevhez, hogy fejezze be a melót. Oké, de jó. Na, ez akkor eddig jó benyomás. Kovalev követte Green nyomait, és befejezte a munkáját. Ugyanúgy végezte. You've identified him. Great. Yeah, it's a developer named Travis Azonosítottak egy Collette. selyemszálat, ami megvolt az előző. Travis Collette, Travis Collette. James! Ez nem jó. Akkor ezt addig arrébb tesszük. Na. The famous psychologist back in Ez the egy circle of suspects. híres More on the periphery. pszichológus. Ez se jó. Az első alapján. Ez mi? Ez egy jel, ugye a széfen. That damn snake again. It looks fresh Megint this a time. kígyó. Sarah, do you have access to the CTC registers? Just checked. Kovalev's Zekerite never made it there, which means that this is another... This is another final death. Másik both left egy this world, másik and they halál, left szóval behind nincs quite a mess. kapcsolat Do you think köztük. they managed to carry out the plan from Green's letter? All we know is they gave their lives for it. Could anyone here know Green and Kovalev were up to something? Damned good question. Jó Let's check. kérdés, mondja, ellenőrizzük le, hogy bárki más tudhatta, hogy Green és Kovalev együtt terveztek valamit. Azt mondja, hogy ezt tegyük ide, hogy a John Park politikus tudott dolgokat a cégről. On one hand, Aha, he was just a pawn. igen, You nagyon mixing jó. game metaphors? Hey, people say that. Never mind. Beszél. You're right. Oké, hát ez akkor nem jött be. Ezt arra tesszük így. Akkor a főnöknek volt egy megbízható embere, diszkrét munkákra. As the chief's trusted man, Aha. he must have known about Green's death. Just what was he Tudott looking for Green here? haláláról. Megbízható ember, és akkor itt az a kérdés most, hogy ugye a rendőr a főnöknek a fia. Neki tudnia kellett a Green haláláról. És miért volt ott? Ezt kéne tudni. Miért volt ott? Mert fiatalabb testeket akartak. Nem, az se. Az se jó. Ezt elvetjük egyelőre. Akkor... I
still don't know Miller. how he encrypted the Icarite. Why do something like that? To avoid answers when your corpse turns up in an inconvenient situation. Jó. És félretesszük akkor. Akkor tervezgetés. Sarah, can you check what building this is? How am I supposed to do that? This is just a small section. Ez egy kis része az épületnek. Ez a kérdés, hogy valamit terveztek, hogy valamit elhelyeznek az épületben, de mire volt szükségük? És melyik épület? Szóval ezt kell kideríteni. Próbáljuk meg ezt. Ez nem jó. Akkor a fiatalabb testek miatt. I'm not busting your balls, but James, please focus. Na mondja, hogy koncentráljunk. Pedig van külön, szerintem összefüggés a fiatal testek és a... mindegy, talán. Na, talált egy selyemszálat. Azaz! Ez kellett oda. No. Holy shit. So Dean was buying the blueprints for Green's apartment from Colette. And Colette didn't know about Green's death. And that order not to board Icarus. You think Dean was following the chief's orders? Deannek van több munkája másnak. Vagy a főnök tudja jobban a dolgát, és a harmadik meg az, hogy a főnök meg lett vásárolva. Szerintem a főnök meg lett vásárolva. Sorry to say, but it looks like our old bastard is deep in someone's pocket. But what did he really want? What did he need the plan for? Your questions keep getting better. Egyre jobb kérdéseket teszel fel. Something damn important. As long as everyone's focused on the riot now, the apartment should be empty. Great. Let's finish what we started. Diagnostics complete. Repair cost and fine $938. Ah, fuck you. And don't wait for me with dinner. $938 kerül a javítás, de jó. After our little nightly talk, I knew I wasn't alone in all this. Sarah may have been only a voice in my earpiece, but it was a voice of integrity and reason, which was what I needed at times, and which could be switched off at other times, and unlike other such voices, without grabbing a bottle. Anélkül, hogy megragadnám az üveget, ugye, hogy megkezdene alkoholizálni. James, should I send you a sleeping bag? Get a move on. Turn on the camera. Na, stand back. The Fed secured the entrance. Could you? I'm on it. You get excited. Oh, már meg is hackeli. Don't tempt me. I'd like to see your file. I erased it. Mondja, hogy törölte az ő fájlait. Ready. Na. Már itt is vagyunk. Ugye ez az első helyszín. Everything ends where it begins. Ott vagyunk, ahol minden elkezdődik. Túl sok filmet néztem, mondja. So what are we looking for? A red X. Okay. Any ideas?
találjuk meg a térképen jelölt helyeket. Oké. Nyomjunk egy ilyen X button. Ilyen röntgen sugaras cuccot. Itt nem voltunk benne, mondjuk. Let's keep it simple. Going from corner to corner isn't simple. I don't know. I'm looking. Vizsgáljuk meg. This is not the place. Let's not give up. Vannak több helyek. Megnézzük. That's not what the map wants to tell me. Az a hely, amit mutat nekünk a térkép. Fucking safe? Did they just clean it out? Are you sure it's this safe? See something else? Nothing. Empty. Just like my account. Get out. Can you check what they took? You know, it's not like I didn't break the law this week, so I'll see. Wait. James. It's not about the safe. You just said the complete opposite. I changed my mind. They took everything out. What do you want us to do? X-ray it? Great idea. Jó ötlet. Why am I saying anything? Megröntgenezzük. See? Cables lead somewhere. Probably to the washing machine. Over. There's some interference. Can you repeat? Hello? Yes? Storm's coming. The electronics are freaking out. Where do they lead? What? What? To the electricity. Never mind. Mindenbe. Itt elveszik, érdekes.
The wall is a meter from the safe. Doesn't make sense. Maybe we're missing something. Safe? I'll lock him up. You're asking my opinion? The safe lesz. Van. We have a card. Van egy kártyánk. Hoppá. Bingo! The first rich dude's secret wall safe of my career. You should be a thief. I'm building my resume. Nice to see you develop. Hey, fuck you. This is my idea. Don't push it. Szemetetem volt neki. Na, hova megyünk? James, what is happening? Sarah? Oh, fuck. So green at a private dungeon. Volt egy saját ilyen barlangja. Another victim. Just more questions. Még több kérdés. Készítsünk róla képet. Brian Theodore Coven. What are you doing here? If it wasn't for his donations, orphanages in the city would disappear. Formal dress. A meeting? With a murderer? Hivatalos Let's check where ruha you came ilyen. from, Coven. Там. What? Да, jó. Bekapcsolódik. Szikrázik, ez nem előjel. Öcsém. Összezúzzuk magunkat. Making a mess. Get your act together. Don't you already know who the murderer is? Tudod már ki egy gyilkos. James? I tried to, you know. Are you there? Ott vagy. Kérdezi. Vagy kérdezzük az idegentől. Mi ez a hely? What happened here? Mi történt itt? I have bad news. Rossz hírei vannak? You're late for the party. Lekésted a partit. Crushed by a chandelier. Fancy way to go. Perfect for the upper class. The governor. Sans pants. Prestigious guest list. Chris Everson. Even my idiot neighbor has a bumper sticker. Wonder what he thinks about him and the law now. Anna Turner. Used to be a sports writer. We had some interesting interviews when my team was winning. Then she got into politics and became editor of the whole paper. You had your last deadline. He was standing under it.
I'll pick him up and find out who it is. Maybe I can lift the chandelier. Fire upstairs must have damaged the wires. Okay. Why did he fall? Where's the killer? Shot. Needs a closer look. Ez úgy néz ki, hogy puskapor, szóval valaki rálőtt az izomra. The Emperor screens. Make that God. There's no movie studio that doesn't kiss his ring. Or maybe a little lower. He influences more people than you think. Why is this? Ezt mondja, hogy fontosabb, mint gondolnák. Everybody lies. They learn to live a lie. Okay, what happened here? Where's the damn killer? How did they die? Losing your nerve. Never mind. He was standing here before the chandelier fell on his head. A pisztoly. Adam Cadis. Why am I not surprised to see you? Debauchery is your specialty. Téged. Milyen furcsa névjegykártya. Who brings a gun to a fancy party? Fucking lack of Kivisz culture. fegyvert egy ilyen előkelő partira. 8mm. Were you sitting here with a loaded gun? Think twice before inviting a paranoia case. The shootout started. You probably didn't consider that. You didn't shoot that fucking thing down on your own head. Are you sure? He shot the killer. Lelőtt a gyilkos. How are you feeling? Better every minute. Egyre jobban. Hova célzott? Tettük az időt. Használjuk a... He aimed toward the piano. A zongora felé lőtt. Blagojevich, journalistic scum. Vegyük fel, mi az? Jegyzetfüzet. How to quell the masses. Oh, nice. They even think about us after hours. Well, their plans will have to wait. Az volt a tervük, hogy várjanak. Következő oldal. She knew what was going on. And she Tudta, took mi part történik. anyway. És része volt a dolognak. Interesting. This notebook is worth a fortune. Then why did you leave him? Miért hagytad itt ezt a jegyzetfüzetet? What? And thus, conspiracy theories are born. Hogyan adjuk el az embereknek, mondja.
új projekt. Csinálunk egy titkos ilyen média céget, ilyesmi. Előkészületek, az emberek részt tudnak benne venni. Másik helyre tudnak menni. Nem egyezik bele Green. Hogyan adjuk el az embereknek? Ja, vissza a rádió, a röntgen. Masks can be symbolic. Maybe members have to earn them. Another crime scene, another bar. Clearly, booze is as deadly as they say. Hát bűncselekmény, másik bárban, ugye? Weird. The trail ends here. Lots of glass under your feet and nothing around. The killer had plenty of time to cover all traces. Like you got hit by a truck. Why so much glass? Any complaints? Fuck no. Glass, you, blood. Every piece brings me closer to you. Egyre közelebb minden egyes darabban hozzád, ugye? Lámpa. Could have believed it all. What if he hated himself and helped create a world where everyone hated each other? Mindenki csak utált egymást. Glass? A lot of shrapnel? Where did it come from? I'll get back to that. Seen weapons before. Tár. Nincs benne lőszer. See? You dressed inappropriately. It was a theme party. So she was over here. No, fuck it. Persze, hogy nem enged el. As if he flew over the barrier? It's not everything. Gotta be more. Blagojevich. What do they have to pay him to take all the public's hate?
So that was his spot. Együtt akartak valamit végrehajtani. Meghívták a klubba. Ugye az idő és a hely az hát diszkrét. Ha úgy dönt, hogy eljön, egy másik hát héjnak hívja, de ugye gondolom ez a test. Hozza le a meghívóját magával, vagy a másik testbe jön, gondolom, akkor hozza a meghívóját magával. Reméljük, hogy látjuk önt. Maybe he ran? Where was the killer? Talán elfutott, és ki volt a gyilkos? Semmi. Hajtsuk vissza. Not enough data. I still don't know what this asshole was doing. Did you run away? Why in this direction? It doesn't make sense. Nincs értelme, mondja. It's too rich for my blood. A broken bottle? Did you chase the guy with it? I can respect that. Where were you sitting? Maybe the glass shards will show me. Where are you keeping this company? I'm asking the questions this time. Sorry it's too late. Government critic sitting with a propagandist. Yeah, burn it all down. He'd sell his own mother for votes. There was a scandal that he used his mother's illness in the campaign.
hozzájuk. Bingo. So you were sitting here. Itt ültél. Kapcsoljuk össze. Azaz. You attacked, even though bullets were flying everywhere. What made you do that? Ezt. Aztán itt túlvillántál. That's where you were hiding. Ezt rejtegette. Fucking wiring. Írta. You've had your chance. No need to run across the middle of it all. Well, better to do something than nothing at all in a situation like that. Although, as you can see, this is no guarantee of success. Nem garantálja a sikerességet. He was done running. He fell limply. Maybe he died in flight. Yet something or someone stopped him. Szálljuk az röntgensugarat. Volt valaki. He shot at Blagojevich. Low. Maybe Blagojevich saw Kadis and liked both their odds better. Did you feel a cold sweat on your back? It would take more than Játszott a that. hátadon a hősök You legyen. were lucky with that chandelier shot anyway. Kapcsoljuk össze. Did you do this? Someone's being paranoid here. Valaki It's just paranoid, fucking wiring. Which gets in the way of my work. Összekötötte, mondja. More light. Who's Sarah? What? You mumbled her name when you were lying on the ground. Don't know. I was delirious. Misery loves company, especially in the Force. Is she your liaison? High voltage. Must be powering something big. Na, Let's see what legyünk happens when we villanyszerelők is. connect this contraption. Ja, megcsinálja magát. Akkor nem kell villanyszerelőknek legyünk. Az igen, Couldn't they just csinálnak. keep his skeletons in the regular closet like the rest of us? Hát itt azért nem kis lövöldözés volt, hello. Szétlöpték. Now I know where the damn glass came from. I thought nothing could surprise me today. Are these the ones I saw in holograms? Let's start with the photos. When they're incognito, it's easier for them to open up to sensations. Sokkal egyszerűbb itt mozogni, ugye? Nézzük a képet. The wound looks burnt. Ahogy Someone a was shooting at sebet close range. kiütötték. Senator Patricia Terrence. Oh, this is rich. They've been trying to make her out to be a terrorist for decades because she wanted to change the world. It turns out that they're all on one payroll. Megváltoztatják a világot. Kezébe vagy valami.
trail. And anything else? Vérnyom. It's time for pictures of your friend. Same weapon? Yeah, 9mm. And empty. És üres. You were shooting blindly at Cadus. Hát ugye... Aktába lövöldözött. Megkínozták. I don't know you. They slaughtered him and bled him for fun. De kigeresztették. Poénból. Is it a Nicorite? No. Ez egy It's dekoráció. impossible. Ez It lehetetlen, must be some kind mondja. of imitation. Are you sure? How did it all start? Was she the one who murdered him? Let's start with who the hell that guy is. You know that by solving this case, you're helping cover it up. Aren't you tired of these games? What's your point? I want to help you. Csak segíteni neki. Na, segíteni akar nekünk, azt mondja. You couldn't do the right thing. Let me show you whose side you picked. How fucking kind of you. Melyik oldalt választod? Drake's star. I thought he was using a different body. The actor and the senator's husband. They've always been inseparable. He looks like a victim, but I wouldn't go all in on that. There can be ecstasy in death. It's an expensive fetish. Túl drága ilyen függőség lehet a halálba. Rájuk az erőnket. 9mm, same assailant. Looks like the victim bled out before he got shot. Maybe the killer lost his shit. Lots of moving targets. He had to be in a rush. He could have left additional bullet marks. That kind of trail could help me figure out where he was firing from. It went straight through. Another casualty of your sick shit. Imitation made from eco marble. I admire all forms of art, especially when it helps to establish a shooting position. Who are you? Aspiring liaison. How am I doing? Am I as good as that Sarah of yours? Kérdezi. I wonder who painted it. Want one for the living room? I'm not sure it matches my couch. Nappalinkban mondja, mert kérdeztük, hogy ki is tette ezt. Much everyone here knows each other. Ismerték egymást, azért tette le a maszkot, vagy vette le a maszkot, beszélek össze-vissza. Suddenly a shooter appears and takes out our star. Bled out before you shot him. Are you suggesting there was more than one killer? Unlike the rest, this one was murdered voluntarily. However fucked up that sounds.
Different blood types. Presumably, the senator had a pleasurable time with Drake. Before you got her. She was bleeding like hell. She gets hit and plays dead. Smart move. Was she trying to escape? Hogy halt meg a szenátor? Ugye lőtte, gondolom én. És szerintem hát a golyó ott megpattant, gondolom én, aztán belőtt a szenátor, de hát nem megvan már, csak hát 80%. What's with these masks? Some subtle differences, but not enough to tell who's who. No, ugye ezek a maszkok nem árulják ki kicsoda, de mások. Ki akarta, hogy a szenátor meghalljon? Igen, ez a kérdés. Ki akarta meghalljon? I think I'm getting the picture. It's
It's not about sex. About what then? About culture, obviously. Culturáló. Kettő. Rockstar férfi, 91 éves, ahhoz képest fiatal. Valamint van. Nem ezt kell használni, van mást. Nem veszek észre, mit nem veszek észre? Akkor próbáljuk Google-ról. AB pozitív, RH pozitív.
Jó, nyomunk egy kapszlakot. Na jó, hagyjad, már itt néztük a földet. Volt már egy kis rituális Senator must have held it. Drake's blood. And maybe yours too. Drakenek a vére rajtam, talán még a tiéd is. Na mindegy, ezt nem néztük akkor. She was always ready to fight. That's why people believed in her. Mindig kész volt a harcra. Itt harcolt. Csávval. Was she waiting for her moment? Várt arra a pillanatra. Megtámadhassa. Vagy... hátat fordítson. Na jó, és akkor most mit kell keresni? Csajok, na ott analyzáljuk. Most látjuk. Drake had type O negative blood. This is a different type. She surprised you? Téged, hogy más vércsoportja van. Érdekes. Használjuk a röntgensugarat. Ton of blood and burned skin. They have to struggle, but he had the upper hand. A 9mm beats a piece of steel. Méteres golyó. Közben meglőttük, ugye? Ezt le akartuk ütni, az meg szélőtte. Something else catch your attention? Valami elterelte figyelmét. Micsoda. Terelte el a figyelmét. She almost gets you. I guess you're on her side. I can tell you that if she got you, she'd have my vote. Broken ribs. You crushed her when you fell on her, and she still didn't give up. You underestimate me. At least I understand the low position you shot Blagojevich from. And remember, Kata shot in this direction. Good to know that not everything goes your way. It's going great. Trust me. So you scurried away like a cockroach. Na, ugye? Elszökött, mint egy... hogy hívják... csótány. Ott volt valami. A bullet from a revolver. Probably Kata's. Egy golyó a I wonder how revolverből. that got here. They almost got you. You had to find a way.
And you did. Real fancy. We're lucky as fuck. Don't underestimate me. I wouldn't dare. How long have you been planning to kill that chandelier? Ennyi ideig tervezte, hogy ugye a csillárral öli meg. Lucky. But respect where it's due. Also a really good shot. You made it. But I'd like to see your face after that. Your real face. És ugye nem Covered látta az in igazi blood and drool, arcodat. twisted in fear. Think it was any different than yours when you came in here? You're always watching me, aren't you? Monitoring? You watching me with cameras? The holograms. Somehow they were recorded. These holograms must be stored somewhere. There must be some tapes here. Valahol vannak valami kazetták. Felveszi az embereket. Használjuk a röntgent. Aha. Ó, hogy nem tudunk átugrani egy asztalon. This reminds me of something. I borrowed one from Icarus. Less and less pleasant memories. A recording console. I wonder what it turns on. Ez az irányító volt. Történt valami. Gee, we go back to the beginning. Edward Green. What did you have on him? Look around. Do you really think anyone would need more than what you see? Ezt is. Did you leave the shrine with the weapons? Very subtle. Na, hát most megfogod, vagy nem fogod meg? Na végre. Bizonyítékot gyártunk magunk ellen. Check to see if any victims were killed with this gun. Ezzel a fegyverrel ölted meg az ártatlanokat, ugye? 9 mm-es. Half empty clip. Did the killer shoot it? Or did they shoot at him? Rajta az Williamat, de jó. What does she have to do with all this? Let's see where you take me.
Ja, más kurva. Another. Másik. Must be a dead end. Van még egy harmadik is. Igaz. Hova viszel már? Körbe mentem a szobán. Cables run deeper. Hozzáérti már. Fuck. Not now. So close. Olyan közel vagyunk. Elfogadjuk, és elmegyünk a végbe. Olympus comes with a pocket Hades, a frozen hell where people pay the price for the gods' eternal hangover. Kis alvilágot rejtenek. Húpa. Szóval valami testek vannak itt úgysem. I recognize this body. It should belong to an actor with his throat slit. Testet, mondja. Take a right in this one? Age 21. 21 éves. Some unknown kid. The former owner of the stabbed body. The youngest bodies possible. No certificates. Nincs semmi. Teljesítés, nagy izmok, ilyesmi. Egy férfi. They're all at the first subscription age. If they didn't pay it, they could lose their bodies. But Icarites, why isn't anyone looking for them? Orphanages. That's why Green and Coven funded them so generously. Only until they turned 21, of course. Motherfuckers. Mi pozitív ére. Legalábbis tetoválása van. Ezt a kettőt tudjuk megnézni. Ez micsoda? Icarite transmitter. You want to try it out? Fuck you. I'm not like them. Green was probably using the recordings for blackmail. Ezzel zsarolta őket, hogy how much evil was around, Green would still grab them by the balls. Better focus on you. Jobb, hogyha rád koncentrálok, mondja. I warn you that I may disappoint you. Figyelmeztetek, hogy lehet, hogy csalni fogsz. This is Green. Senator. Attacking his back. He's the one killing them all. It doesn't make sense. Makes perfect sense to me. Did you force him to do it? How the fuck did you do that? What did you have on him? That's your job. Ez a te munkád. I don't want to get overly involved. I'm not your cheap little slow.
How the fuck did you get her full name? Onnittudat a nevét a csajnak, ugye one I spend time with. Sarah, you there? Fuck. Never stored the power. That should work. If you do anything to her, I'll find you and take you apart piece by piece. Don't keep me waiting. Város megmondja. Megtaláljuk Sarát. Same as on the table at Green's. He was here. Itt volt. All those innocent souls. Where are their Icarites? You already know that. The actor was hung up on them. Motherfuckers. Vissza. I'm just wondering. Since you saw what Green's guests were capable of, will you trap their souls in rotting bodies? Fuck you. Or Mondja, hogy will you most let próbál them minket return to Olympus elpiszkálni, like hogy nothing happened? What did you do to her? mit tettél vele, kérdezzük. This much gel could blow up the Senate. A lényeg, hogy You can punish them. I will tudod find büntetni, you. Do you think megtalállak téged. anyone will find them here? If I shut them in here, Yes. and the victims? Maybe they want revenge. What kind of sick game is this? Ilyen Or beteg leave játék, the ezt door kérdezem. open. Your friends will find everything, and it'll blow over in a week. Zárjuk be. Nem hagyjuk nyitva. Lényeg, hogy valamit tett a titkárnével, aki segít nekünk. The silence in my earpiece was even more overwhelming than my own stupidity. When I was gallivanting in hell, the murderer emerged from there to get Sarah. Azért gyilkolt, hogy eljusson Sarához. Érdekes. How could I let myself be tricked like this? Hogyan tudtam átvágni magamat? Revolved around you, idiot. Says that they're fucking with you. Remember that already. I knew more or less where she lived, not how she lived. I would say below poverty line. If not for the fact that I've crossed the poverty line 100 levels up. Somehow I have to find her. Not even have a bar here. Focus, James. Sarah needs electricity, and lots of it. These converters look new. Let's see. Sáron van szüksége. These cables come out of the converter. Sarah, where are you? Vagy. Even from here, you can smell the deadly stench of the slums. How can you live here? Nem tudsz itt élni, kérdezzük. Electric current powers up the antenna.
Must be operational. Sarah needs to communicate somehow. I need to get a closer look. Nézzük meg közelebbről. Attól landoljunk. Nem tudunk ránézni a lábunkra. Hol vezetnek? Ide. It has to be here. I hope I'm not too late. Megköstünk el körükbe. Ja, berúgtuk jobb lábba, ennyi. Kemények vagyunk. The murderer wanted to pull me into a maze, get me drunk with fear, but I had nothing to lose, and had been drunk already for a week. Ugye kiderül, most csinálta valamit a csajjal. Vagy ő nem tudta, hogy hol lakik, és mi derítjük ki. Ez is még egy. What is this place? Mi ez a hely? Jár. Nyissuk ki. Már tudtam, hogy üres. Megettük az összeset a csajjal. Van. Ez egy ilyen közelségérzékelős lámpa. Közelségérzékelős. Na, öcsém. Ezt tudtam, hogy csapda lesz. Nem gondoltuk, hogy ilyen könnyű. Rendőrség, ne lőjön. Tegye le a fegyvert. Mit akarsz? Nagy hibát követtél el. Mit tettél vele? Drop your weapon and get out! I'm counting to 3. 1! Let's settle this one-on-one! Egy szemtől szembe. Hoppá, lőnünk kellett volna, mindegy, meghaltunk, ennyi volt. De jó. Hezitáltam. James, can you hear me?
James, hallasz? What the fuck? Okay. Cool it now. It's me, Sarah. We're good. Just relax. What in the actual fuck's going on? I thought some junkie broke into my house. Sorry. Azt gondolta, hogy egy nem tudom, ki betör a házával junkie-ra. Talán ilyen turkálós vagy ilyen. I'm almost finished stitching you up. Could you almost finish faster? Fel tudnád fejezni gyorsabban? How'd you find me? You know I'm a detective, right? Tudod, hogy I think anyone would bother trying to find me. Stay still. Why did you come here? Miért jöttél ide? Azt gondoltam, hogy When we lost veszélyben van. contact, I thought he got you. So that's why you busted in here like a psycho on a hunch? És azért törtél be, mint egy pszichopata. Azt mondja, nekem is vannak kérdéseim. You should be in your first shell. The comfortable and efficient one. What the hell have you gotten yourself into? Miért vagy az első testedben, nem a hivatalosban vagy. Na, még dohányzik is egy sem. And you're smoking too. És még Someone's dohányzol fallen is? into bad company. Valaki a rossz társaságba His body keveredett, must have been mondja. through half a century of addiction. It'll drop dead before I get used to Azt it. mondja, fél évszázada. You're in your 30s, right? 29. Azt mondja, csak 29, nem 30 éves. I got the best synthesizer, remote work equipment. I didn't have to explain myself to anyone. And then fucking James Kara had to waltz in here and ruin everything. I'm good at that. Jó vagyok abban, hogy mindent elrontsak. It's a long story. And complicated. És Good thing komplikál. I'm a professional at complicated stories. Talk. Jó vagyok I didn't want to, but I had no choice. Nem volt más választásom, mondja. I did something sketchy, but otherwise. Csináltam egy vázlatot. Na, bízhatsz bennem. You can trust me. Okay. Na. I rented my body on the black Kölcsön market. adta a testét a fekete piacon. Sarah. Mi volt a... Motive? Seriously? I'm not judging. Nem ítélkezem, What is csak this, an interrogation? No, fuck egy you. kihallgatás? Na, csesszük meg, mondja. Egy régi múzeum. What fucking emotions management issues? Na, James Kara. Ne vitatkozzon vele. Az alkohol ugye a függősége. Le volt írva, a felesége mindig főhozta, szóval egy nézzünk körben. Van kotyogós kávé is. Prémium minőség. Nagyon jó. Mindenhol dohány. Mi ez? Hamutálak vannak. Fagyasztott ékek, kutatás, a független tudósok és az aktivisták között.
azt a... hogy bizonyította, hogy a memória hát ilyen nem szétszórtság, ez ilyen durván szétszórtság növeli a minden évben vagy töredezettség, vagy valami ilyesmi, ugye, szóval nem összefüggőek a memória emlékek, ugye? Ez az emlékek. Fért attól, hogy cenzúrázzák. Az azonosság, kockázat nem garantálja, hogy a transzportáció az azonosságot, hogyha te ugyanazok leszünk, akkor ugyanazok. Ezért nehéz szinkronizálni a bonyolult és bonyolultabbak ezek a dolgok az emberek számára. Mindegy, a memória bank az szkennelt az aktivisták csoportját, és ilyen névtelen követéseket tett bele a fagyasztott ezek. És akkor úgy gondolták, hogy tudnak álmodni. Hát mindig ilyen memória beültetéses dolgokról szó. Mármint ugyan. Those mushrooms are funny. Na. Menő. Vagy ez a viccesek ezek a gombák. Itt vannak, itt nézzünk körbe. Ezt láttuk már. Csaj. Fel, mi ez? Olvassuk el. Víz titkosan. Az új titkos dolog az újra hasznosított művészetről. Jó van. $400 egy cég. Babákat kész. Milyen What are these figurines? They're memories. Emlékek mondja. I've read that after an Icarite transplant, especially an illegal one, Olvasta egy ilyen some can be lost. That one's the most valuable. Páciensnek a megvásába. És nagyon értékes. Nézzük meg. One night, when the acid rain was bad, Taylor and I hid upstairs, where you came in. And back then, it was just a 2 by 3 foot hole that ended in a wall of rubble. 2 vagy 3 láb mély lyukba. Instead of sitting in the cold with her teeth chattering like any normal person, Taylor started fiddling with the flashlight. És félt a zseblámpától. And then something flashed in the pile of rubble, so we started digging. Bármi megcsillant a Until fény, we unearthed elkezdtek this ásni. Statue of Liberty figurine.
És akkor találták, megtalálták a szabadság szobornak a and we fenced it right away. And we came back here hoping to find more. Visszajöttek ide. Ki Taylor? The greatest treasure in this film. We found out there used to be a museum here. Kincskereső ezen a szemétdombon. Day after day, till our hands were bloody. Egy for normal people. Múzeumot hoztak létre, ugye? Desperation, but for Taylor, we were adventurers on a fucking treasure hunt. We glued, fixed, and sold everything we found. Összeragasztottak mindent, amit we találtak. Excavated this whole place like a pair of underage slum archaeologists. Almost 5 years. But it was our livelihood. We were dirt poor and surrounded by dirt. We felt rich. Voltak, és gazdagnak érezték magukat. 8 years ago. 8 évvel ezelőtt. No. Nem a tesója volt. We were in love. I remember exactly when she tricked me, because it was when I turned 21. 21 lett, akkor and Taylor paid for megtréfálta. it for me. She did it behind my fucking back. És ez az annyira rossz. After a month, Egy her hónap subscription rá expired. We were broke. There was no one to járt ez a help. She wound up in the bank. urakazás, The body went to auction. és a bank elvitte, mert ugye aukciót nem vezett. And that's why I have to get her out. No matter what it takes. You're the detective. Now you know my motive. Megvan a motiváció, ugye gondolom vissza akarja szerezni az ötöstét. Oh, fuck! Damn it. Got any ambrosia anywhere? Anything higher octane? I'll pour us something. Or you can also help yourself to ambrosia in the bedroom. Ja, a hálóban van. Nézd ki, akkor ő visszadi azt a gyógyszert. Vagy nem tudom. Van kája, minden. Milyen vérteszt, mi ez? Jane Salma. Jó, 29, ez a csajnak a teste. Ez mi ez? Olvassuk el, ezt ő írta? Az igen. A szinkronizációról. A kulcs a boldogsághoz, ez a címe. Felfedeztük a kulcsot egy másik élethez. Most itt az idő. A boldogság, ilyesmi. Ez a könyv, amit tartasz. Írja, hogy a boldogság, stb. Jane Salma. Egy tapasztalt pszichológus és nem tudom, az a másik, nem pszichológus, hanem nem tudom mi az, mindegy. Valami az is ilyen nagy turkász lehet. Aki a híres állítását, akinek egy híres állítása van, a szinkronizáció. Minden az, ami igazán számít, vagy valami ilyesmi, a szinkronizáció is, minden az, nem. A szinkronizáció az, ami számít, ami igazán számít.
beavat a titkos szinkronizációs folyamatba, és ahol elérik a boldogságot, valami ilyesmi. Jó, még nézzünk körbe. Mi ez? De menő targonca. Az igen. Kemény. Remember it. This is older than me. Öregebb, mint én, azt mondja. A csirke igazság. A legtöbb kedves harcos. Vagy a legtöbb kedves, aki harcra egy jobb világért, amikor a sötétség lehól, nem tudom, mi ez a bonus, felveszi a maszkját és igazságot szolgáltat talán. Ez Batman? Mi ez? Mindegy, itt vannak a kis figurák. Ez mi ez? Az utolsó akaratom. Max, Péter, Dario, megérdemeltétek a választ. Sok más is. De először bocsánatok. Nektek. Nem mentem semmerre, próbáltam el mindent, hogy kiszabadítsam Taylort, de nem tudtam. Nem akartam belemerülni, mert túl veszélyes. Tény az, hogy ezt a bizonyítékot olvassátok, elhagytalak titeket, sajnálom, hogy nem mondtam semmit, és sajnálom, hogy nem tettem semmit. Egy dolgot kérek csak, gondoljátok át óvatosan, vagy hát igen, mindegy. Ha nem tudok Taylor nélkül érni, akkor álmodni akarok vele. Hiszek abban, hogy együtt fogunk álmodni a bankba, de ne húzzatok le, vagy ne szerető szerel, utóirat, azért tettem mindent, megjelöltem a neveket, ja, hogy ők vannak az emlékeik, aha, nézzünk, Dario. Ezek az ő emlékeik szerintem. Aha. Itt voltak együtt, minden születésnap, és akkor itt ki van radírozva, hogy csak 3 gyertya van, vagy 30 éves tízőjelben. Menjünk ki, aztán beszéljünk vele. Hol a csaj? Ez mi ez? Ezek a gyilkosságok, vagy mi? Nem értünk semmit, mindegy. Rendőrség, cucc.
voltunk. James, aren't you afraid your memories will eventually fade away? Nem félsz, hogy... Lucky me. Eltávoznak. I don't fade. Szerencsére. They haunt me. Or literally. Vadásznak rám. You must have some good ones. At least one. We're at the movies, and Rachel tries to convince me it's a crime flick she's already seen. They were all the same to her. And of course, she's teasing me. I'm trying to watch the fucking movie. Right now, nézni a if filmet, anything to be sitting there next to her, I'd focus all my attention on her. Maybe then you wouldn't csak remember arra it. tudtam Maybe it's the koncentrálni, imperfect hogy... moments that create the most precious memories. Megkérdezhetjük azt, hogy mit iszunk, de ne ígyunk. Hogyan végződött a rendőrséggel a dolog. Van egy szoba, ami jól őrzött. Were you close with Seth? Sure. He was my partner. Why do you ask? Ő volt a I remember társam. you mentioned that you even talked with him about synchro problems. We'd been sitting in a car for several dozen years. Had to talk about something. The first time he ended up reconstructing a Nicorite. You blaming yourself? He knew the risks. We weren't doing social work, but he was my friend. I hope he gets back on his feet after all this. Most meg tudjuk kérdezni, hogy... This one room, the bedroom, is totally secure. It's a slum, but I gotta be able to close my eyes sometimes. It's possible to break in there with enough effort, but I'd have time to be awake and ready. And shoot the shelf above the burglar? I'd have time to reload and finish Azt the piece of mondja, shit. hogy volt időm. Megint visszatértünk ide, akkor nem jól válaszoltunk valószínű. Kérdezzük meg tőle, hogy... Have you read Chicken of Justice? There is no way you know this. The last of his kind. He could give up, but he fights for a better world for the rest of us. A true hero. Oh, I don't believe it. My brother Dario was crazy about him. Na, megörült érte. Ő is rímeket vél. Did Dario also write riddles? There was one on the back of the book. Yes! The Chicken of Justice could only be summoned by solving one. Kérdezzük meg a hármast. In the middle of the room was a bunch of files with names. Can't you respect anyone else's privacy? I Senkinek said a... none of the siblings knew. If something went wrong, I prepared myself for it. What's one have to do with the other? I sorted things out for them and left a will that made it clear I believed Taylor and I would be in heaven at the bank. Looks like you covered all the bases. Nice work. Thanks. I tried. Munka. Azt mondja, hogy... So how did a slum girl get this job? Maybe you got yours. I had to work Ahogy for it. te kaptad a tiédet. I had a bit of a head start thanks to my sports career, but it didn't come out of nowhere either. From a previous life. I earned it. You must have had a hard time. Nehéz idők lehettek. Kérdezünk Taylorról. Did our department come for Taylor? Yes. So why... Did I join you? Maybe I wanted to take control? Of some sort. I decided I was never going to be powerless like that again. I'm just a liaison, but I already know when and where they move.
was? Which one of us came for Taylor? It was hard to resist the temptation to check it out. Wanna get some revenge? He was so ordinary. A regular agent. To really get justice, I'd have to get revenge on this whole sick fucking system. Then how about we get revenge on this whole sick fucking system? Like that's possible. Büntetni, hogy ez lehetséges. We created this system. Mi Or at least let hoztuk it become a létre a reality. rendszert. Speak for yourself. I'm a newborn, remember? Ő egy újszülött, emlékszel? Kezdjük a kettest. I hope this isn't a tough question. Sarah, how are Max, Dario, and Peter now? I wasn't talking... I saw the name on the cabinets. Láttam a neveket a szekrényen. Don't worry, they're all alive. Mindenki Doing pretty életben well. van. They rented a legal apartment, floor 40. They have better air than here. Jobb Bodies wear out levegőjük slower. van. What are we Viszont drinking van. to? Well, you're the expert. Sit down and make a toast. Na, mi vagyunk a tapasztaltak. Az igen. Már nyitjuk is. Fenékig azt mondja. Honesty. I think we're gonna need it. Őszintén, tényleg szükségünk van rá. Na, most már ittunk együtt. Great. What's our poison? Mivel Slum's mérgezik chief akkor? export, apart from bodies. Moonshine. Na, azt Nice. mondja. Worse the neighborhood, the better the hooch. What are you renting the body for? Surrogate. For some rich broad. A good one, I hope. Kérdezzük. Mi történt volna, hogyha lett volna babája? Have you thought about what would happen to the baby? I know I'll never see it. Won't be mine, theoretically. But it'll have a better shot than 99% of the people in this shit world. And thinking about that Nem gives me a akart warm feeling. királni. Hát ilyen világ. Rented your body. Where did you get this one? The current model. They said it was recycled. Azt mondták, hogy hasznosították. Give one to me. No. Nekem is azt A nem. recycled body? After what I've seen, that's hard to swallow. They must have put someone on ice for you to get it. No. Somebody bought a new body, and no one wanted this one. We can scan the shell and check. There's no need, really. Let's not. Sure you know what you're doing? You need to see the big picture of what you've gotten yourself into. James, I have nightmares. Vannak Every single rémái, fucking night. minden egyes éjszaka mondja, Welcome és to the látja. club. Every morning, Üdvözöllek a I wake up klubban, from them mondjuk and neki. Taylor can't. And it haunts me. És minden egyes What if nap she's fel trapped kell there in an belőle, endless nightmare? ugye, Taylor nem. It's not sleep when you're in the bank. It's nothingness. You don't feel anything. Like transferring in CTC? I remember what you said. And you remember that I'd still choose the bank? James, I have to save her! Meg kell mentsük. Fuck! Mit csinált? Eltette az ujját, öcsém? Fú. Na, You understand? megérted? Legyen az egyes. I get it. Sometimes you have to cross the line. And if you do it, Keresztelnünk kell a at least make it for someone you love. szotunkat, ugye? Well, I don't know if that's what I want. You know what I'd give to see Rachel again? Fucking anything. Bármit megadok, hogy lássam. Thanks for being Rachel straight újra. with me. Press your finger. I can handle it.
dolgot mondtuk neki. Na, elbeszélgettünk vele, és most. Itt mik vannak. Csináljunk egy kávét, nem tudom kávét csinálni. Ez mi ez? Ezt már láttuk. Azt is láttuk. Van egy piadővel. És megnyomjuk. Megcsinálja. Ez mi ez? Szobrászat. Mennyit annyi barát? 2057, bioresurrection. Scientists have painstakingly developed a formula of plant nutrients, which can resurrect any plant, even with the smallest amount. Visszaállít, ugye? Mondja, mi ez a napfény nélkül? Az igen. Na. And you? Why'd you become a cop? Miért lettél rendőr? Work well under pressure, resistant to stress, ability to assess situations quickly. Only the commander instead of a coach, and the field's a bit bigger. And that's all? I believed in justice. Hittünk az igazságba, But you ugye? don't anymore? De nem. Come on, grow up. Who asks questions like that? Especially after all the shit we've seen. Úgy érzem, nem mondasz valamit. I get the feeling you're not telling me something. I suppose it'll come out sooner or later. It's about Jane Salma. What about her? New evidence? You could say that. She has my body. What? Calm down. I checked her. I got to her. She had a similar case before, and they couldn't prove anything, even with plenty of evidence. Damn it. The arrangement came from me. She had the dough, I had the body with the right biological conditions, plus I could cover for her. That's why I know she's not a suspect. Okay. I'll trust you. At least I'll try. Much appreciated. Na, azt mondja, itt az idő, hogy előre vigyük a mozást. Sarah, we need to start investigating. Just a minute. Not so fast. Ne olyan gyorsan. One more question. A basic one. Egy alapkérdés. Why don't you tell me why you stormed in here like a lunatic? I told you, I thought you were in danger. Based on what? Did something happen when we lost contact? Mm-hmm. Can you fire up the board here? No. We'll do it the old way then. In the meantime, I'll summarize the Red Room for you. The Red Room? It's a piece of fucked up history. Better buckle up. I can't believe all this evidence. You were right from the start. Seriously? What surprises you most? Yeah. That's not what I meant. But the murderer was behind everything from the beginning. Did he take over his body? Strong assumption. We better go one step at a time. Now? You're going to get skeptical now? I just want to sort it out. Skeptikusak. Where do we start? Ahol kezdjük, azt mondja. James, I managed to get what was in Green's safe. There were recordings of his synchro tests and a ton of private notes. It's pretty unusual. Upload. Töltés. És mit töltöttünk fel? És mi van? Van valami nyomunk, ami megöl. Both died on dates shown on the symbols. The problem is that Green's date of death was carved long ago. Ez nem jó.
His own transfer machine. I can't even get my shit together after 3. This explains his problems. They were his own doing. How do you deal with that kind of desynchro? And how do you deal with it? I don't know if I'm the best example. Nekik nincsen ilyen szinkronizás problémájuk, mint nekünk, ugye? Why didn't we have access to these recordings? They were in the red room. I'll try to get to them. Ez is a vörös szobában volt, ami kötöst vett fel. Ugyanolyan tüdeje volt. Fucking dumber. Oh, haven't heard that before. Good to know you still have feelings for them. I learned this was the plan for the next 100 years. Numerous attempts to save what we have in this system. And our system isn't perfect? At least for them. It turns out not to be the case. Apparently, there may be no evidence that they made a transfer of consciousness at the time of the incident, but his behavior... I know, it's damn suspicious. Let's just put it together piece by piece. Itt össze a részeket. Miért lőtte le? I'm getting used to the big names of the corpses at our feet. Okay. What are they doing there? Apart from the obvious. Na ugye nagy nevek voltak abba a szobában. Who knows if they would have failed? Dickheads. This happened at Green's place. But it's much bigger than that. Possible. Any ideas? Miért iktatták ki a játékból őket? Lots of familiar faces, but compared to Green, they're small fry. It's their mouth that spits out lies that millions eat up. Sure. I still don't get that part of the story. When I think that they really use the... At least the motherfucker's dead. Everyone like him deserved it. Miért iktatták ki őket a játékból? How did you describe it? That you're losing control of yourself? Mm-hmm. It's a kind of consciousness erosion. We'll increase the dose of ambrosia and the amount of synchro tests. Should help. I need something better. We don't have anything else yet. I'm working on it. It's one big joke. Selma sounds familiar, don't you think? Shit. I thought she was gonna get herself a synthesizer. Azt mondja a polgármesternek a játékosai, de New York City politikája valami hiányzik a nagy képről. Ez nem. Ez árvák. Ez se. Ez se. Csak kevesebb a lehetőségünk. Össze van kötve. You're telling me these are the only people who can deal with the chaos in this city? Am I? No. But I think that's what Green is trying to tell us. Do you buy it? Well, this motherfucker knew corruption and power like no one else. Okay.
Whether it was Green's will or someone else was pulling the strings. Miért kellett Why did Green have to die? meghaljon? I see at least three possibilities. Can you be more specific, Miss Detective? I'm throwing them in. Hármat ledobott. Azt mondja, hogy Greennek az árnyéka egy kulcsjátékos volt, aki leégette Rómát, vagy politikai vonzata van. És nagyobb hatalmat akart. Ha valaki meg tudta, ugye, Greent környékezni, vagy olyan, és akkor mást is tudna irányítani. Since the most influential players are more or less dead, their seats are up for grabs. Ez nem. Csak a helyeset Following this tudjuk. lead, Green didn't have to be the only one like that. The whole thing may simply have been about tearing the city apart. Green was the last person who could stop the spreading chaos. I wonder if his death was a crime of passion, or if it was ez volt az planned. utolsó szalmaszál, hogy a várost ugye úgy hát a káoszba borítja, de miért? James, we're drifting. Taking a circuitous route to our goal. Oké, nem az ármák miatt. I don't buy it. Szóval ezt nem veszi be a jobbra. Ez se jó. Akkor ez lesz az kígyós. Oké, vonjuk le a következőt, igen, a következményeket. How much planning does it take to set up something like that? I don't know, but we need to figure out who's pulling the strings in all of this. Na. Meg kell tudjuk, hogy... Ja, az van. You really don't remember anything about the train accident? Nem. Hát, elmondjuk az Only igazság. scraps of memories, fragments. Néhány emlékszilánkra emlékszünk, de nem tudom összerakni Well, I wouldn't őket. give to be able to go through them. You need time. Időre van szükséged, köszönöm. Rather focus on the task at hand. Okay, let's try to draw some conclusions. Honestly, I see two main possibilities. Or we're just seeing a small part of a bigger plan by someone who's always 2 steps ahead of us. Or Green's plan played out with Kovalev's help. Mm-hmm. How do you figure? Fuck, I don't know. He has access to some advanced tech. He managed to make contact with you in the Red Room. He knew everything that happened. Like he was in Green's head. I thought Green just committed suicide, but now I'm having a tough time buying that. Sorry, I've got a lot of thoughts. What do you think? Who's behind all this? Murderer or Green? The more important the decision, the less certain, huh? We're out of time for mistakes. Kifutunk az időből. Gyilkos volt minden He's a murderer. Green's death wouldn't make sense. He must have been influencing for a long time until he finally got him to shoot the other deviants. Damn influential deviants. He took another harvest on Icarus.
And if he's aiming to paralyze the city, to create chaos. So, így what's csinált his next káoszt a step? városba. The és motherfucker leaves no trace. Nem hagyja Trail's nyomokat. cold. Why haven't we heard of him before? He's Miért a nem pro, hallottunk after all. róla? Egy profi. Criminals are still in their learning curve when they do their first crimes. They leave more traces behind. I'll check similar poisoning cases in recent years. No, poison may have been removed from reports. Check the final death. Ellenőrizd a végső halálokat, ugye? Hogy haltak meg, ugye? Oh, I think I have something. Na, 2 azt mondja, weeks. van No, valami. shit. I was wrong. Forget it. Sarah, rewind. Tekerd vissza. No, you can't touch your own case, or reconstruct it, or explain it. You can't defend yourself. I'm the only one who can. Oh, the fucking savior of the world. Can't you let go just this once? You know the answer. Damn you. Hang on. I have to... What's this? A new earpiece. Egy This one shouldn't be új so easy to füles. spot. Ah, thanks. Na nézzük akkor, mi történik. Megint. És megint viharos felhők jönnek felettünk. Rachel! És nem enged minket. Megint, hogy meg tudjuk a nyaralásnak. Vissza kellene, de valahogy nem akarja. Megint visszaránt minket. Érdekes. Looking in the mirror at yourself. Sometimes the scariest thing imaginable. Nézzük magunkat, But it ugye? was time to face myself on my own, without dragging anyone else down. Ryan, consider your drawing here the green farewell location. Central Park. Everyone in the area is asked to leave the area for their own safety and security, according to the police. Dude, are you there? Hello? This guy looks shady. He's connected. Oh, this guy's cool. Wait for me. We'll get it sorted together. Seth? Who else, genius? The voice of your conscience? I have one of those. Don't go. This is no ordinary schmuck who slings packages in the street. I just entered the initials that Hestia asked. Am I satisfied with my work? They're calling from the top about it. This will end worse than usual. I'll lean on him and get something. I'll find out what happened. Mi történt? Fine. But what if you don't? És mi van, ha nem I tudod? will. Whatever it takes. Nem számít, mibe kerül. I can't cover your ass if you do this. Nem tudom fedezni. A hátsó feleket ezt teszed. We just received word of gunshots in Central Park. Crowd is panicking. Na, valami lövöldözés van a Central Parkban. Olvassuk el.
Csak kiszállni tudunk. Truth is said to heal. The problem with this statement is that there are only two kinds of medicine that work. Those with an awful taste and narcotics. Na, csak két szer segített az egyetem, hogy az íze az borzalmas az utcán. Plakát. James, are you there? Good to hear you. I'll be on the line, but remember, in this place, desynchro can be deadly. Got any symptoms yet? Thanks. Never felt better. Most éreztem, jobban mondja. Ez pedig itt ez a helyszín. Itt történt a baleset. Number plate. Ez egy rendszámtábla. From Seth's car. I'd take it as a souvenir for him, but maybe it's better not to mention the accident. Damn it. I can't see anything. Nem látok semmit. Do you think there are any traces left after all this time? I was here. How am I not one big lead? Az első autónak. Ott van valami. Térdeljünk le. Most of the blood evaporated in the fire. Maybe the UV will detect something. Talán az UV mutat valamit. Sok. No ticket jokes, conductor? Anything? That motherfucker had to shoot everyone. Mindenkit lelőtt. So many bodies lost. What? Why can't I remember anything? De nem emlékszem semmire. So many different people. Sok az ember. Valakit elszólt. Nowhere to run or hide. Some bodies were permanently damaged. There's something here. I have to check it out. Van itt. Hol lehet valami? Golyónyomok. The frame looks shot through. I'll check it. Átvették a keretet. Looks familiar. Ez ismerősnek tűnik. It fits my gun. Did I? Illik a fegyverembe.
I don't have enough information to reconstruct. Refusal of body credit. This guy just hit the memory bank from here. Probably like most of the victims. There was a major firefight here before the derailment. I'll check where the shooter was. Nézzük meg röntgensugárral. Kilőtt, valahol mindent lőttek. Who shot them? I remember this. I was chasing a guy. Emlékszik erre. Egy drogkereskedő volt. I need to look for more evidence. I don't know if reconstructing is a good idea. Gondolja, hogy a visszaállítás jó ötlet. Rachel had a similar one. She recorded lectures with it. Watching the neon lights of the fading city. Oh no. What? No, please! I'm begging you! Neked ne azt mondja, és akkor... Végül van a kettőt. Lőttek, oké. Ankle deep in blood. So, this is mine. James. I already have a lot of data. I'm going to reconstruct. James, think again. The reconstructor will try to use your memories because you were there. It'll be fine, Sarah. No, you won't. Wait. James, wait for me. I'll be back in a moment. I have something. I'll explain later. Aztán később elmondja, van valamije. Mi? Úgyse tudunk addig emléket visszaállítani, mert ugye mi is részesei vagyunk, és roncsolná az emlékeinket, de szerintem más lehetőségünk nincs, mert addig ott se fog visszaérni a csaj. Biztos vagyok benne. Sok tábla. Hát rá kell menjünk a visszaállításra. Mit se tudunk más tenni. Úgyse fog visszajönni addig a csaj. Ma akart volna visszajött volna. Azért meg körbenézünk, hát van valami, amit nem vettünk észre. De nem néz ki.
Meg tudjuk nézni. Azt mondja, a só és a cukor, a fejnek halál, cash. Chasing a dealer who was running away in the crowd. Üldöztünk egy dealert, ki elfutott a tömegbe. Eljöttek azok az embereket. Hagyjad, mert nem találtuk a rendőrlépünket. Ez valami komoly. I couldn't kill those passengers. It wasn't me. Nem én voltam. Ja. Overwrites my memories. What does he know about the train? From a synchro test? Is this how he brings out memories? Get out of my head! Kijött belőlünk a víz, meg egy kis halócsomlés. Yes. Uses your memories against you like a parasite. Squeezes into gaps left by the desyncs and alakítod az emlékemet, mint egy parazita. He hacked synchro tests and finds out everything. Meg hackeli a szinkron. Run away from there. Come home and we'll talk about it. Don't reconstruct any further, understand? I can't be with you now. What? I'll explain later. My body is in trouble. Bajban van a teste, mondja. Hát nem ilyen kis, mert jön belőle a paradicsombé. Miért hagynak az emberek? Történt a második kocsiba. A végén kiderül, hogy akit üldöztünk, annak a testében vagyunk. Nem tudom, egy ilyen megérzésem van, nem biztos, csak olyan benyomása van az egésznek. Olvassuk el. Megtanultad. De most már gyorsabban fog menni. As long as you don't get consumed by frustration. Lámpát. Semmit. Hogy lehet, hogy erre kell menni. Van valami.
Osztálykör engem. Akkor csak úgy mutatja. Megjön ki belőlünk a paradicsomlény. What's going on? Did you know that in the last single test I talked about us? I understood that you would never accept my decisions. Tudom, nem fogadtad el a döntésemet, az élet véget ér. Nothing else will happen. We tried. I know. We were stupid. That would be wrong. We would be bad people. We really are. Because we're still alive. Never. It's my own fears feeding on her death. Ez én félelmem. Tettem a halált, mint valami ilyesmi. Reconstructing this is gonna be Sisyphus work. The difference is Sisyphus tried to cheat death, not to immerse himself in it. Yes, Drew Adam. Tudjuk hol lakik, oké. Rachel had one. She wore it to games. Rachelnek is volt ilyen. Until it broke into pieces. Most kell, belássam a lista. Na, azt mondja. Vagy 14 álomcső. A minőségi csövek a vendégeknek 8. Előkészülni valami, ami nem unalmas. Amit kell beszerezni a csövekbe, mint egy valami prémium cuccot, nem tudom. Mindegy. Készítsünk egy képet, mi történt itt. Didn't even have time to yell. A mortal wound. Why can't I remember anything? It's starting to look like a graveyard on wheels. I'm moving to reconstruction. Nem törődtünk senkivel, ez egy vicc. Nem öltem meg senkit. Ezt mondtuk, ugye? Érzed az igazságot, azt mondja.
Hízték a bőrt alatt. Why can't I remember it? Miért nem? Emlékszem, azt mondja, de emlékszel, mondja. Let's assume that's true. I shot everyone like a madman. What's next? Őrültként előtte mindenkit. Mi a következő? Ez mi volt itt? Valakit meg akartunk büntetni az ajtó. Teszt, átgondolt, hogy átgondolt. Jön ki a paradicsomból rendesen. You're judging me? So how many have you killed? You can do it. You know what's real. Interesting. Nem töltél meg, kérdeztük tőle. És szerintem ez ő volt. Jön ki a paradicsomba megint. Nem mehetek messzire. Nem járok messze. Aztán az újjelen. Cipőnyom. Car. A harmadik kocsiba ment át. Why do you have to be so annoying? You got hit hard. Why didn't he give up? Fel, mi az? Set, jössz. Hagyjad már, csávó lesz a... Recognize that car anywhere. Ez bárhol fős ezt a kocsit. Érdekes itt is. Itt van a rendszer. Szinkronban erős, hát ez aztán vagy egy csoki. The dealer was standing here somewhere. Valahol itt állt. We'll try to reconstruct. Megpróbálom visszaállítani. Why did you take her from me? I don't know what's going on. Do you know who I work for?
Tudod, hogy... Work this out with the boss. I'll shoot down this car and we'll all die. Azt mondja, lelőni a kocsit, és You're telling me one way or another. Who told you to sell Rachel the poison? Te adtad el Rachelnek a Who is he? mérget. He doesn't know anything. A counter-terrorist team's on the way. He's aiming at the car. Get the fuck out of here! Kocsira szíroz. Őt. I'll shoot him down. Majd Why did you do that to Rachel? miért tetted ezt Rachelrel? Go! I want names! Neveket akarok. This was the last good day of your life. Ez volt az utolsó jó nap az életedben. Ráállj a kocsira. I'm losing control. Elvesztem az irányítást. Na, megjön a paradicsomré. No. No! I'm not going in there with you. Nem megyek be veled, mondja. I don't want to go in there! Nem akarok, de miért nem? Kérdezi Why are you doing this? Lókos. You're dragging yourself to the grave. Te magad jól szóltad el. You don't understand. Sírik. Over you. Relax and accept the truth. I'm tired of you being sorry. The world is tired to see you too. Világ is próbáltam. Segíts nekem, mondd ezt neki. Why do you cling so hard to this pathetic life? Makes no sense. Give it up. Adjuk fel. I want to help you. Segíteni akarok, mondja. Stop. Are you fucking crazy? Want to play with a knife? Akartad késő. We are cruel. And you're a sadist when you look at me like I can take away your pain. Do you always have to make it difficult? Miért kell mindig bonyolultabbá tenned, Is mondja. finally coming to you. De hát ha sikeresen ellenálltunk, akkor nem értem. Why did you do this to her? Miért Why tetted did ezt you vele? turn her against me? Is that what you want to hear? Ezt My akartam. confession? You motherfucker! It's the only escape from the nightmare you are stuck in. Ez az egyetlen út, hogy menekülje a rémálom volt, amiben vagy. Na, előbb már, hello, bekocsol az ujjam. Mi van veled? I saw in your eyes that you stopped believing in me. Láttam a let you down. szemetekor. For a moment, Abba hagytad. I even Hogy felt nem like I hittél cared. már nekem. Help me! Segíts nekem. I don't have the strength anymore. I'm sorry. Please, step inside. Tired already.
Már régen felvesztettük. Ezt elértem. I can feel your mind getting weaker by the minute. Mondja, hogy minden egyes perccel... Motherfucker! You gave up a long, long time ago when you had everything. It wasn't part of life that destroyed you. Stop it! Gyilkosok láttunk. James! James! I've been talking to you for 10 minutes! 10 percet beszélek hozzád. Give me a sign of life! Get in touch immediately! James! Hello! James, I need your help. Salma is, my body's in the middle of a riot and it's in danger. Veszélyben van. Are you okay? Kérdezi, jól vagyunk-e? But I'll regret this in the morning. Na, most nem tudom. Most megmérgezték magunkat. Rossz érzésem van erről. A forradalom olyan, mint egy amputáció. Sok vérrel és fájdalommal jár. Semmi mással nem. Csak nem öltük meg magunkat. Vagy nem tudom. Először én azt gondoltam, hogy a gyilkosnak a testét kaptuk meg. Én ezt gondoltam. On 57 and stop him from getting sound. I will be there soon. It's not an easy day to be a police chief. Hát könnyű nap egy rendőrfőnöknek mondja. Picked a better epitaph for himself if he tried. A forest of fake trees that last forever without actually being alive. What exactly happened? All I know is the mob ripped through the police cordon and attacked the rich folks at Green's celebration. Öcsém. Tudtam, hogy a szökőkútba csapódunk, nem is hiszem el. James? Are you there? Ott vagy, kérdezi. No? I've lost my vision. Talk to me. Elvesztettem. Copy. James! Oh, you're alive. You okay? Did you get hit hard? James, are you okay? Think so. Had a hard landing. Report a police car crashed near me. Did you literally run into one of our friends in blue? There he is! Quick! Report it. Jelensd, hogy egy rendőr megsérült. He's still breathing! Még mindig lélegzik. One sec. This guy doesn't have much time. Don't do anything. Can't risk it right now. And rip out his Icarite! Leave me alone! I'm police! Fuck! Another cop? I'll finish him off so he doesn't get away! No! Wait! Let's get second. Második Look out! Police! Szétbőnek mindenki. They make it in time? More or less. At least they didn't rip his Icarite open. What about Salma? She got to the center of the riot. Now she's heading back.
Head south and you'll run into her. How fast is she moving? Pretty fast and steady. I don't think she's hurt. We don't know if someone's after her. Nem tudunk ugrani sem. Milyen játék ez? Készünk körbe, azt itt zúztuk le az autót. Menőmotor van benne. Hát ugye arra nem tudom, hogy ezzel körbenézünk, biztos. És csak egy irányba tudunk menni. Aha. Shit, they took your plate. An APB for a police car was sent out automatically. Great. Azt mondja, igazságot a gazdagoknak, vagy ilyesmi. Az új korszak eljön. A great day for scrap dealers, not for anyone else. Működő motor. Együtt maga. Gazdagokat. The road's closed. Gotta go around it. I see some kind of statue. How big? Fucking big. Great. Probably the Morai statue from Green's exhibit, where his farewell happened. Head towards it. I'm trying. Na most végre megtom ugrani a traktorunkkal, nem tudom. Milyen menő térkép. I have to go through the park. Meg kell mennünk a parkba. Something keeps bugging me. Whose idea was it to say goodbye to Green here? I don't know. Probably the city. It was the last exhibition he sponsored. Felültetett valószínű, és kinek az ötlete volt, hogy Green itt van. Look, everything happens on the day of Green's funeral. And it all started with him. As far as paralyzing the city and causing chaos, well, it works. But what was the goal? Or a step toward the goal? I don't know, honestly. As if every shout, scream, and noise in this city cancel each other out. As if all of this was meaningless. I can see the place where the ceremony was. Great. Head over there. Most hol kell menni? Nincs valami újság. What did you say the statue was of? Morai. That explains a lot. Morai were the goddesses of fate. All I know is that they watched over the life thread of mortals and gods. Oh, nice. I have to take a roundabout route to them. How's Salma? Slowing down. She seems to be running out of strength. Salma just sped up. I think she's running away. She's almost at the statue. Help her! Na ott van, szigorúan segíts neki, mondja.
the system spat out your name. You just happen to be in the middle of this shitstorm. I need your help. Szükség van segítség. What are you doing? Don't get him involved. A famous psychologist, James Salma? What the fuck have you got to do with her? Wait a minute. She was taking care of Green, right? I need to get her out of here. You've been screwing with the case this whole time? After I told you to drop it? Fucking course you couldn't. You are under arrest. Ő benne volt az egész végig, már az elejétől is kezdve gyanúsítását. Na, még le is lőtt, nem hiszem el. Hát ott csinál. Mi van? Berobbantották. Még agyonvág a kocsi is minket. Öcsém. Na. Na. Mondja valamit. Beszélj hozzám. Segítségre. Hova megyünk, bevetünk előre. Hogy csinálom? Na. Hallasz engem? Szobor előtt. Nagyon közel vagy. Nem mindjárt feldobjuk mi is a talpunkat. Doesn't necessarily mean anything. Nem tudod. De ott kell legyen. Előttünk kell legyen. But I'll find her. De még nem látunk rendes. Semmit nem tudunk használni, miért is tudnánk használni. Na, ebbe fogunk bele. There she is. Don't shoot! I was sent by... Too late! She belongs to me! How the fuck do you take over these bodies? What's everyone got in common? From the lowest levels to the highest? Mondom, én az ő testét kaptuk meg. Mondom, ezzel teszttel átvette a testünk felett. What do you want from me? From you? Not a thing. You were just an accident. Csak egy baleset voltam. Points for determination and for
ártatlan, engedd el. Let her go! Salma knew the darkest secret to this world, and she didn't raise a finger. A legsötétebb titkot tudja a világról, de még az ujját sem mozdutotta. Most ugye átvette a gyilkos. This body doesn't belong to Salma. Nem But to Salma, someone I tartozik. fucking care about. It wasn't supposed to be a secret. I listen to you all the time. Your liaison officer, no different from the rest. She deserves to be punished like the rest. Büntetést. You don't have the guts. I don't have the guts. Is it about me or her? Make up your mind. I'm out of patience. Neither of you. I'll bust the key. Her record. Her access to millions of synchro tests. Millions of minds. How about your MO? When does she get to drink your poison cocktail? Oh, Te is ittál ebből with her a ability, mére koktélból. she'll be useful for quite a while. Thanks to her, I'll be able to get everyone responsible for this hellscape. Were you working together? How long have you had control of our body? If we were working together, you wouldn't have stood a chance. She fought it a long time. In the end, Hosszú ide harcol, de most you used her. For what? használtad To get őt, close mire, to Kovalev hogy and Creed? The other way around. I got to Salva through them. How many innocent people will you sentence to mennyi death or to ártatlan the bank? embert küldesz a halálba. So you'll get your revenge and És burn ez a everything bosszút. to the ground. Then what? A És psycho utána like mi you's lesz? gonna replace it with a brave new world? És átveszi a helyét, a világ helyét egy Will give us meaning again. az ő világ helyét egy I'll take the szolgálta. poison. How about we reverse the order? I put a bullet in you, then you can have your poison. Last question. Utolsó kérdés. Did you poison my wife? She lost the will to live long. Te mérgezted meg a feleségemet, kérdezte. Ő csak segített neki. I'm gonna set you free, fucker. Get out! And third time lucky! Harmadik. What? You wouldn't be able to pull the trigger anyway. Nem tud meghúzni a ravasz többet. Bodies and everything here. Harcoljunk. The life smoldering in it. Harcoljunk. Mind fears, warped by traumas, psychoses. Harcoljunk. It's time to end this, James. Nem lőttünk, már nem. Stop fighting. Is it so hard for you to understand all of this? You've been living a stolen life. For what? To let everyone down? Elvette az életét. Nem is megfogunk élni. Vagy jutni fel, meg nem tudom, mi hallom meg. You should be thanking me. A felesége?
Nem lőj. Mi lesz a következménye, de... James? He escaped in your body. Nem voltam képes. So the body's okay? De a test rendben van. Nincs semmi baj vele. Hát nem lőttük meg, úgyhogy... Na. Nem tudom még mindig, hogy irányít minket a gyilkos. Valami szimbiózisba élünk el, nem tudom. Közelebb vagyunk, mindig nem vagyunk közel. Érdekes. És mi lesz? Meghaltunk? Nem haltunk meg? Kapom. Testünkbe. Ott vagyunk, ott vagyunk. Igen. Mi ez a Matrix? Mi? Hagyjad már! Ócsim! I dragged my feet calling for a long time. I knew you wouldn't pick up, obviously, but it still wasn't easy. Bits and pieces of our last conversations haunt me at night. I still can't put them together. I believe that you had your reasons. I have to believe it. I tried to find something out from Salma, but she completely cut herself off and removed the Sonin GPS tracker. I thought it was over for me until one day some bigwigs in suits came in here. I shot one of them. Stupid misunderstanding, just like with you. I didn't think Salma would send anyone. She arranged for a body exchange and transferred the payment. And because of the riots, no one even bothered to question me. So I finally had a bit of luck. If I just do it once or twice more, I'll have enough money to get Taylor out. I'll fight for her. Just like you'd fight for Rachel. Take care, partner.
Gyersz magadra, partner. Hát, jó, ennyi volt a játék. Nem tartott sokáig. Ugye sok választási lehetőség nem volt, szóval igazából csak előre lehetett menni. Tehát nem tudom. Igazából kíváncsi lettem volna, hogy került a testünkbe, vagy az elménkbe, ugye a gyilkosnak az emlékei, vagy az irányítása, vagy nem tudom, szóval ezt jó lett volna megtudni, de hát ez van. Akkor hát azért még kíváncsi lettem volna pár dologra, például, hogy miért mérgezte meg magát, úgy a csaj, lehet, hogy nem figyeltem én úgy annyira, de szóval egyszer se értük el, amikor mindig visszarántott minket ez a köteg, ugye, amikor már jöttünk a part felé, meg minden, szóval nem tudom, hogy lehetett volna másképpen, hogyha lelőjük, akkor meg ugye a csaj ugye nem kapja vissza a testét. Ugye benne volt a rendőrfőnök is ebbe az egész dologba. És hát már ugye az elején is gyanús volt, mert mindig azt mondta, ja, csak könyveljük el öngyilkosságnak a gyilkosságot, ugye, akkor ráadásul még ránk is lőtt, és a többiek azok nem csináltak semmit. Nem tudom, az így kicsit furcsa, hogy nyílt utcán lelő egy rendőr minket. Aztán semmi következménye nincs. Nem értem, akkor miért volt bekapcsolva a testkameránkat. Ez nem elég bizonyíték, hogy egy rendőr mondjuk ránk lő másik rendőrre, ugye? Szóval vannak itt ilyen furcsa dolgok, amik úgy nem tiszták, pedig elvileg a jövőbe játszódott, ugye? Aztán mégis ilyen 70-es évekbeli autók voltak. Igaz, hogy repültek, meg minden, de akkor is 70-es évekbeli autók voltak. Ami furcsa volt, meg ugye szedni kellett a gyógyszert, aminek hatására ugye nem lettünk jobban, szóval nem tudom. Hát nem rossz játék, de hát így nagyon rövidke volt. Mindegy, hát nézek valami másikat. Ugye 2021-es játék, ahogy jó sokáig fejlesztették. Na, mindegy. Hát, ha van valami játszható rész. Elmegyek a folytatásra. Elmegyünk, mit csinál a folytatásnál. Ja, betölti még egyszer. Nem lehet folytatni, nincsen új játék plusz, meg ilyenek. Jó, mindegy, szóval nem hallgatjuk végig még egyszer. Hát ennyi volt a játék. Tetszett, akkor nyomjatok egy lájkot, hogyha ha nem, akkor dislike, ugye negatív kritika és kritika, mindig ezt mondom. Úgyhogy, hát mennyi idő alatt, 7 óra alatt játszottuk a játékot.
Nem szereztünk meg minden ilyen kitűzőt. Hát nem voltunk valami. 1,29%-os van. 29,3%-ának van meg ez a teljesítmény. Ez az Anquish. Az a achievement neve, vagy a kitűző. És ugye vissza kell menni a sötétségbe. Hát egy párat nem találtunk meg. Vagyis igen, úgy látom. 3. Mentsük meg a fát, meg ilyeneket. El kell kapni egy levelet. Valami rejtvényt kellett volna megoldani. Hát nem volt már rejtvény, na mindegy, jó van. Szóval ennyit a játékról. Legközelebb majd valami másik játékkal jelentkezem. Még nem tudom mivel, hogy a Prince of Persia-t, a Lost Crown-t, azt kicsit jegeljük. Nem tudom meddig, mert még nem jöttem rá, hogy hogyan kellene legyőzni azt az ellenséget, aki így megpörgeti azok ilyen vas, nem tudom mik. Na mindegy, pörget az egész pályán, szóval egyelőre ötletem nincs, hogy lehetne lezúzni. Úgyhogy ennyit mára. További szép estét nektek. Sziasztok!